Napsugár ébresztett. Lassan magamhoz tértem. Hogy mi történt pontosan, már nem emlékszem. Tündérország felé szálltam, magasan a felhők között, de vihar támadt az égen, egy villám arrébb lökött. Szárnyam megsebesült, varázspálcám eltörött. Hogy jutok haza? A kis tündér így tűnődött. Idegen szobában volt, nyitva volt az ablak. Azon esett be éjjel, de valaki épp a szoba felé ballag. Gyorsan elbújt a tündér egy nagy kosár mögé. Egy kislány rontott be épp a négy fal közé. Éljen, megyünk a strandra? Annyira készültem már erre a napra. Anya, készítsd elő, légy szíves a papucsomat, hadd csobbanjak a vízbe nagyokat. Mikor kiment a lány, a tündér előjött. Mindenen nagyon meglepődött. Sok szép bútor és játék vette körül. Nagy babaház, mi csillogott kívül belül. Hirtelen valaki a nevén szólította. Hátrafordult, és látta, hogy ott a tündértársa. Eliza, hát itt vagy? Már mindenhol kerestelek. Bajban vagy, a boszorkánya nyomodba eredt. Varázsnyakláncodra fáj a foga, meg akarja szerezni. Hogy övé legyen a hatalom, nem szabad engedni. Ő okozta a nagy vihart, hogy téged megállítson. Most hóviharral próbálkozik, hogy mindent megkapjon. Nyomodban van, és megállíthatatlan. Az első hópelyhek már itt is vannak az ablakpárkányban. Jászmin tündér, segíts nekem, repülni nem tudok. Pálcám sem működik, bajban vagyok. Gyorsan, bújj el, jön megint a kislány. Nehogy meglásson. Vigyáznunk kell most már. Mi a csuda? Nyáron esik a hó. Hidegben strandolni. Abban meg mi a jó? Anya, hol van a szánkó? A kabátom mi jó meleg. Építek inkább itthon egy hóembert. Kiszaladt a sufniba előkeresni a dolgokat. Közben Elizának remek ötlete támadt. Jászmin, tündérporoddal keltsd életre a játékokat. Éljen a püsmaci, a pingvin, a marsalkutya. Pattogjon a nagy labda, a pónis papucs, Elza baba és a Stitches mamusz. Suhintott a pálcával, életre kelt minden. Megígérték a játékok, hogy segítenek mindenben. Meg is jelent hamar Bori a boszorkány, hatalmas bibircsókkal az orrán. Enyém lesz minden, amit csak akarok, s a végén mindketten előttem meghajoltok. Megfagyasztok mindent, mi él és mozog. Mindenki azt teszi majd, amit mondok. Abból nem eszel, gonosz banya? Jobban teszed, ha elmész haza? A boszi egy csettintésre szörnyeket hívott elő a semmiből. A tündérek harcoltak teljes erőből. De legyűrte őket a rondasereg, s a hidegtől minden végtagjuk elgémberedett. Ám ekkor, kiken nem fogott a fagy, előbújtak az ágy mögül, s felkiáltott a gaz. Ó, ne bántsatok, könyörüljetek! De marsalkutya és a Stitches mamusz nem kegyelmezett. Elkapták a csúfboszit, megkötözték erősen. A szörnyek el is tűntek, felszívódtak szépen. Elza baba visszaállította a jó meleg nyarat, a tündérek ezért a játékoknak jutalmat adtak. Elköszöntek egymástól, siettek Tündérországba. A kislány ekkor toppant be a szobába. Már megint nyár van? Vehetem le a kabátot. Ezen az időjáráson én már el nem igazodok. Nincs is már kedvem sehová sem menni. Anya, maradjunk inkább itthon társasozni.